működéshez és minden egyéb működésével élvezettel készített. Szeretettel köszöntöm őt 75. születésnapján, benneteket pedig is. Köszönöm szépen! Tamás, hol vagy? Nem látlak, Tamás! Nem jössz? Én se látom. Pedig azt ígértek, hogy én vezetem be a színpadra. Neked is azt ígértek. Miért? Neked is? Na igen, Tamás. Ígérni, azt tud. Csapni a szelet a nőknek. Neked is csapja. Miért? Neked is? Még az édesanyámnak is. Azt még édesanyámnak nem. Nem is nem. Lehet, hogy most egy harmadik helyen szétít valaki. Nem képzelhető. A feleség itt minden esetre ide ült be, látom a nézőtéren. Nyugi, már 30 éve a pesti szerkesztőségben is a kolléganőik azt mondták, hogy Tamásnak csak a szája nagy. Tehát, hogy csak száj. Lehet, hogy csak gondolták. Mintha mocogás valami belül. Tamás, itt bújtál? Mit mondtasz? Nem hallom. Hogy megtudod a nyakkendődet? A ciklők fűzőjét se felejt elkötni? Éves lettem. Én meglepetésre küldtem csepp ajándék, melyen meglepem a magyar házi szegletem maga. 75 éven elszállt, és Nobel-díjra sosem el. Nem kaptam Oszkárt, Pulitzert. De megkaptad a Mediket. Azt meg. Panaszkodni nincs okod. Életműdíjat rajt. Szaksűrítő, aranytollat, Pesten kapni nagy dolog. Lettem volna király Pesten, voltam is. Kaptam pofon, adtam csókot, adtam is. Letartottam néhány gaznak, voltam csóró, voltam gazdag, írtam kuplét, írtam drámát. Nem Zsuzsa, itt vagy valahol? Megkaptam a szavak árát. Tínédzserként elénykedtem, 20 évesen legénykedtem, 30-ason házasodtam, és azon nyomban legszebb tettem, 2 leánynak apja lettem. 40-esként útra keltem, idejöttem, újra kezdtem. És lett belőle salesman király, ügynök, aki ollót kínál. Újra csinál, bár nem áldás. Hiszen mondtam, tollat márkás. Kötéltáncon most is járom, nem esem le, hol a párom, életem a játékszerem, 70-esként 72. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ugyanadhatunk is a kedves barátaim. Ebben a következő hozzávetőleg 1 órában kizárólag az ilyen korábbi írások hangzanak el. Azok a tréfák, sanzon, kuplé, amit annak idején Budapesten a Vidám Színpad, Kamara Varieté, az Irodalmi Színpad mutatott be, továbbá, amely elhangzott a televízióban. Apropó televízió. Körülbelül 35 éves történet, politikus hozott a postás a televízió. Meghívtak egy szakmai vetítésre egy ilyen kis sötét, olyan sötét vagyunk most itt, ilyen sötét vetítőterembe, ahol külföldi hölgyek vallanak arról, enyhén ironikus, de szókimondó hangnemben, hogy milyenek a magyar férfiak. Hát jobb ilyen elindultak a televízió felé, és ahogy lépdelek, egyszerre szembe jön velem a folyosón, ugyancsak szókimondó, de többnyire ironikus szomszédás szemben. Hova? Megyek tükörbe nézni. Meghallgatom, hogy miként vélekednek a külföldi hölgyek rólunk, délszeg magyar férfiakról. Nem menjél sehova! Maradj
húsármedés, ide húsármedés, először jön a Zsiga, azt mondja nekem, hogy égnek, úgy meleg van, nem menjünk Szentendrére, már mindig valami közeli szombattéri színpadon, hogy városságokon nevetjük. Na de hát néztem, hát a Cervant ezt megengedtem ki. Na de ezt nem érték. Zsiga se értette. Ez a baj a magyar férfiaknak, nincs érzék, finomság. Na most mi van? Na, megyek a főnökökhöz, a Zsigához, Fakashoz hívják. Na de hát ki hallott már ilyen tökörséget, egy gyönyörű, farkas magyar néphez hozzárakó. Zsigának egyszer. Hamiság. Nem érdekel. Tőlük Zsiga. Egyszer már el kell menni a humorat. El kell menni a Fricihez. A Frici a legjobb fodrász Budapesten. Ja. Várj! A Frici ilyen, most már nem tudom magam, most nézd el, hogy a Frici megint. Hogy a nőknek, a hívek, a fodrász meg ilyen már. Nem. Én csak azért járok a fodrászhoz, mert a Zsiga ezt tőlem elvár. Na, meg frizura, a Frici, remekel. Először szőke voltam, hátul vörös, a másik vonal kiengedve, a gyerekeknek anyósnál öltözök, hogy a Zsiga azt mondja, Nusi, maradjunk, nem megyünk sehova. Menjünk a legjobb haverom. 20 éve nem láttam boklatot Ausztráliába. Hát nem beszéltünk 20 éve, itt lesz este héten. Na de hát most mi? Este hétkor, ja, ők is irányok. De ők tényleg. Na este hétkor, a két Zsiga egymásnak maga borul. Azt mondja, öregem, nézd úristen, semmi. Régen, úgy, aztán leültem csépéig. Közben ötször összekaptam, a Zsiga lefogolistázta a Zsigát, a Zsiga lefogolistázta a Zsigát. Hiába egy magyar képviselő költözött moderálva, akkor is magyar van. Na, maga is, állít, mint Mózsia legváltott. Itt beszélünk velem a folyosón, hadd jelent legyen, akkor visszacsirongok kapasztani, hadd jelent, hogy én a Zsigákról beszéljek, de a Fricikről, jaj, tudja mit? Menjen bele a magyar tévét, aztán kérdezem meg azokat a külföldi nagyságákat, hogy milyenek a magyar férfiak. Talán ők tudják. Ha vannak egyáltalán. Kérem, jobb, mint az eredet. Rész annak. Amikor teljesen kezdő betűnető voltam, és néha nem volt téma, kifejezéskézni először, akkor megkértem nálam már akkor rangosan írókat, hogy mégis hogyan jön az ismert. Hát az egyik azt mondta, hogy tudod, hogy kis olyan intuíció, avagy talentum kell hozzá, a másik viszont kerekpereznek mondta, öregem, ha nincs pénzem és írni kell, megjön az ihlet. Amit mondottam, 20 éves koromban már legénykedtem, de azért még nem voltam olyan igazi Don Juan. És ezzel ültem egy presszóba, láttam egy kislányt, vártam, nem folytatom, mert ő nem jött. Viszont körülöttem csupa szerelmes pár, hol csókoloztak, hol ránéztek, vigyorogtak, azt hittem, hogy rajta röhögnek. Úgyhogy jobb ötlet hiány előadtam egy papírt, tollat, és megjött az ihlet. Írtam egy szöveget, egy dalt. A melódiát is hozzá tudok, aztán fölhívtam a zeneszerző barátomat, Ötvös Marcit, akivel már dolgoztam együtt, és ő azt mondta, hogy ez így jól, én majd meghangszerelem. Odaadtam egy igen jó barátomnak, nem mondtam, Tibinek hívják, és a Világzikat fiatal rendezője volt, mondtam, jó barátom, úgyhogy rögtön körülöttem, ez gyenge, ez nem kell. Gyenge. Eltelt fél év, és az színház másik rendezője, bizonyos Józsi, azt mondta, hogy de Tomikám, csinálok én egy ifjúsági kabarét. Közreműködni, írnám erre néhány dolgot? Írtam 2 jelenetet, egy villámtréfát, a villámtréfa az ennyi, csak
Gácsikinak az esti műsorban van az a nagyon szép hertai verse, talán tudod, amiben nem volt például soha még, a feljönne hozzám, szenet vennék és befűtni, de ez nem igazán tapsos szám. Megengedett, hogy a Gácsiki elénekelje az esti műsorban is? Mondtam, Tibikém, ez neked nem tetszett, hogy ez rossz? Nem, az nem ez volt, ez egy másik, ez sokkal jobb. Elhangzott az esti műsorban is. Gácsiki János után elvitte a végbeszálló kupola tervédet, elpapizott is, majd a televízió is előadta, aztán egy ideig szünet, majd az irodalmi színpad kért fel, hogy készítsek egy ifjúsági műsor. Természetesen oda is bementem, hogy Sonhegyi György énekelte, most pedig a harmadik profi következik, Alkotai Péter barátom, annyit még hadd tegyek hozzá, hogy miután a melódiát hindújoltam. Hát hangjegyeket nem ismerek, úgyhogy eltanultam rekertes hangon Saxon Balázs barátunknak, aki ráadásul Bálint, a többi stimmel. Bálint meghangszerelte, Péter elénekli, szeretném hallani, hogy a harmadik milyen. Gyere! Én is meg szeretettel köszöntöm Önöket, mint ahogy koncertben készülök, és köszönöm Tamásnak a meghívást. Nagy öröm számomra, hogy ilyen tulajdonképpen ezt a kis nótát énekelhetem, hiszen egyrészt egy kislányról szól, másrészt azt hiszem a Színművészeti Egyetem után nem énekeltem egy kis kuplét. Úgyhogy bármi csapjunk bele! Katica szép pesti kislány, szemekén magár az ég. Nagyon szeretem, ő az esetem, bármit bármit megtennék. Megég loptam az égről 100 csillagot, elébe raktam, kikacagott, tanultam érdes slágereket, elénekeltem, kinevetett. Szemlél a lása, hogy pesdítő, hogy buzgott bennem a tetterő. Átoltam Pestre a hegyeket, csörögve adtam a szívemet. De bármit tettem érte, ő nevetve legyintett felé, nem hitte, hogy szerelmes lehetne velém. Szerelmes csak, de csak is én belém. Katica szép pesti kislány, szemek ég magár az ég. Reál lett, s egy csöket, egy esetben szeretnék menni. Jenci! Ha lenne autód, meg hódító, Opel vagy Harborg, Topolino, lehetne színva mondjuk 4 hengeres, Mercedes is jó, természetes. A Gellért száll meg kiskocsinkból, ó, az lenne jó, mert tudj meg, hogy hozzám egy autós srác való. Hozzám tudj meg csak is egy autós való. Katina szép szőke kislány, szemek ég magár az ég, és szeretem, ezt bűnöm ne legyen, mindenfélét félretettem én, szegény. Nem ételtem 2 éven át, többörcsöt ettem, s ittam teát, 20 kilót fogytam, s már furcsa rád, de ismét jó a gyerekruhám. Tényleg a látom, szaxiban nem, ódirára facstam, nem érdekelt, hogy ott a vére az a remény. Mihelyt ott kim van, Kati elér, s megvan az abba. Egy kis Trabant. Nem volt még jármű, megint szaladt. Repültem szinte Kati elé, s boldogan értem házuk elé. És jött a drága, rám nevetett, szívemet járta a bűvölet, de ő tovább ment. Ki érti ezt? Téged köszöntök egy Mercedes-t. S mivel, hogy gazdag rokonom külföldön sehol nem terem, ezért már egyelőre nincs Mercedes-em. De ha neki ezt kell, akkor bezony!
Milyen tájékozó Béla? Igen, jövő vasárnap jövő volt. Most persze biztosan nekem volt egy kis nőstére már. Egy kis történet, ugye? Színésze. Bohém emberek. Na jó, a Béla bácsákról legyen szíves, hozzon egy dupla feketét, jó? Feketét hozott, duplán neki. Köszönöm. Úristen, várjunk, már itt van ma, hát! Kis csókunk, jaj, mai gyönyörű szép! Csak fél órát maradhatunk, Pista. Addig, amíg az osztályvezetők értekezlete van. Tessék! Addig talán nem veszik észre a hivatalban, hogy eljöttem. Igen, végre itt van! Igen, itt vagyok. Jaj, és mondja Klárika, szeret maga engem. Szeretem, Pista. Jaj, tudja, amióta megismertem Klárika, nincs se éjjelem, se nappalom magával át. Igen, és magával dalok, versben, dalban, prózában és zenében. Íme. Mi ez? Ez egy vers. Én írtam magához. Hozzám. Mutassa, Pista. Orgona virág. Úgy vágyom rá. Úgy kerget a vár. Add a pici szár. Jaj, de gyönyörű. Maga egy valóságos Petőfi. Köszönöm. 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 Nem szőke, barna. Kérek én is egy kávét. Rákódtazom. Drága Klárika, és szeretem, imádom, de tudja, hogy most nem eszik a munkáról, addig a hivatalat, csak a boldogság. Boldogságra gondoljuk a madárfügyre, meg a pacsirtára, a szivárványra, és arra, hogy szeretem, és szeretem, maga szeretem. Szeretem. Jaj, mondtam már, hogy maga egy angyal. Mondta, Pista, mondta. De ne bocsátkozzék ismétlésekre. Mondjon valami. Forrót. Drága Klárika, Tálicska. Kérem, legyen szíves, hogy még van. Van is, sprintelek. Jó ég! A kígyó! Szervusz, drágám! Csak szívem! Végem van, az óráját nézi. Ó, a személyetlen. Kolléganő! Az osztályvezető Lippi. És most utána órákozik. Biztos jelenti majd a főnöknek, hogy munkaidő alatt itt látott magával. Meg akarám fúrni. Pista, könyörgöm, legyen ügyes, segítsen, tegyen úgy, mintha a hivatalos ügyben tárgyal. Ha kérdezem, felejtsen, jó hangosan. Orgona virág! Tehát ez az árajánlatunk? Nagyon mondtad. ez az kérem. No és mikorra tudná szállítani az önök cége az orgona virágokat? Ne felejtje, hogy virág exporttal foglalkozunk. Legyen egy kicsit élelmesebb. Ha ez a kígyó demószerból, levágnak vidéki részletük titkárnőnek. Cimok házára! Na, szóval, kérem, tisztelt ügyfél, hát akkor szállítjuk a piros orgonabokrokat, amikor önöknek megfelel. Ostoba! Az orgona lila! És tárázva küldik! Hogyne kérem, hogyne, jó felrázva! Na, a tárázás? Az a balek, a tárázás az a fotó és a nektok közötti különbség könyörgök ne tegyen tönkre. Jó, hát kérem, ha kell, felrázva kell, tárázva, lila orgonabokrokat szállítok, amikor önöknek megfelel. Az óráját néz.
színházasság szó, akkor nem hallgatnak az legjobb barátomról, Petrik Józsefről, aki 2 darabban rendezve előadódott. Én hívtam előtt rendezni, és egy alkalommal elment aknézni a Kramatra értébe, ahol kapott valami olyan kuplét, ami neki nem tetszett. Most én írtam neki egy bohóc kuplét, amit most Maxim András barátom elő. Ott is már merre kincs, távolítóból, izgalomból nálunk hiány nincs. Hogyha néha unatkozol, nem a kalapot, sétálj egyet Budapesten, s elváltod. Vannak mesterkarnyelők és galarkarnyelők, fizetésük elisszák az italatunk előtt. Sok nálunk a légtornász egy levegőből él, s miközben egy hoplát csinál, lebukástól él. Árcsági autóbuszot gyorsan mennek át, nem régen egy buszsofőrrel állatjegy vitál. Távolsági voltmester kiabált felé, s Debrecenben csuklott tőle jó nagy néniké, a jó néniké. Sportnél vagyunk 1000 dolog kiáltanából, napjainknak szurkolója mégis búsod szól. Lovagias nép vagyunk, és ez a gond talán, azt mondtuk az ellenfélnek, csak örök után. Gyermekéhez így szól az ifjú apuka, jó ég, mit hálók vagyunk, jaj, putma. Megszoktam már szól a gyerek, büszkén szószava, mindig, mikor vidéken vagy, jön egy putpapa. Jön egy putpapa. Vidéken egy apukája cukrosboltba megy, csokit kérni egyszerű, akár az egyszerű. Kérd ezt a szép csokiban átszól az eladó, kis leánynak cukronát, éleánynak adó. Imi nézi a két pucél csoki figurát, s mit szól kérjen inkább azt a csoki fiúkát. Maguk érvű miért a fiúk elsőt nem a lány, mert picivel tök csoki van a csoki fiúkát. Torkig vagyok a politikában. Elég. De végre van egy párt, amelyiknek nem csak a programjával tudok egyetérteni, de még a nevében is. A párt a szexállítás. Sajnos nem itt az Egyesült Államokban alakult meg, nem is Magyarországon, hanem a szomszédságunkban, Kanadában, egész pontosan Dél-Florидában. A párt elnöke, bizonyos John Ince, tisztes foglalkozását tekintve szexoldos, nyilatkozott az AFP hírügynökségnek, és elmondta, hogy tudatában van annak, miszerint egy kis pártnak nincs sok esélye, hogy bejusson a parlamentbe, ők mégis kampányolnak, mert a kampány jó lehetőség, hogy elmondják, miszerint a szexualitás jót tesz az egyénnek, és jót tesz a társadalomnak is. Mint a társadalom egyik tagja elismerem. Mivel a kampányolnak? Hát képviselőjelölteket is állítottak. Képviselő listájuk harmadik helyét egy bizonyos Scarlett Lépnevű kisasszony szerepel, aki a lehetséges férfi kegyeit már kiérdemelte, ő ugyanis striptisztáncos volt. Estéről estére bemutatja a mesztelen valóság. Feltételezik tehát, hogyha bejut a parlamentbe, hogy csak fog könyvre szavazni. Ajánlom az önök figyelmébe, hogy volt már egy elődje a politikában, Honleányú Usika, vagyis Stáler Ilona, aki kőbányán született, Csicsolina néven vált az amerikai-francia német kormányzatnak koronázatlan szájává, és mint szabadelvű politikus, a szabadelvű radikális párt képviselőjeként bejutott az olasz parlamentbe. Ő Magyarországon is próbálkozott, fölkínálkozott, nem mint tornosztár, hanem mint esetleges politikus, csak nem tudta elmondani, hogy ez öregedő
fiataloknak, vagy pedig az eleve öregeske szocialistáknak kínálja fel magát. Na de maradjunk kérem szépen Kanadánál. Ha én most Kanadában jönnék, nyilvánvaló, hogy erre a pártra szavaznék. Hogy belépnék közéjük? Hát, ez attól függ. Mert ha történetesen Scarlett is odalépne hozzám teljes munkaruhájában, és elében tennék a belépési nyilatkozatot, én lehet, hogy ráállnék az alkora. Na jó, de mi kell ahhoz, hogy valaki pártag legyen? Mert ugye annak idején volt az antivilágban az egyik feltétel volt, hogy most megkaptam a mikrofon, az egyik feltétel volt, hogy végezzen valami társadalmi munkát. Na de lehet-e a szexpártnak tagja olyan, aki ezt a tevékenységet munkának tekinti? A másik feltétel, hogy legyen legalább 2 ajánlója, aki bizonyítja, hogy ő bizony alkalmas, és ezt már bebizonyította, nem hozott szégyent a férfinékben. Hát ha nagyon odafigyelnék 2 ajánlót, minden bizony találnék, talán még többet is mondjuk 3, de nem akarok kérdezni. De mi van akkor, hogyha az illető hölgy? Ha mondjuk 2 ajánlója van, akkor azt mondják, hogy hát az első házasságban nem vált el. De most az hűséges asszony. Ha mondjuk 10 ajánlója van, hát Istenem, keresse az igazi. Ha 25, akkor lehet, hogy azt mondanám, hogy enyhén szólva lennél. Ha 50, akkor hetérának neveznék, ha pedig 100 vagy annál több, akkor azzal a kurtaszomat illetnék, amely kurtaszomban a tisztelt színpadon, amit nem akarok kimondani. Ha belépnénk, akkor tételezzük fel. Feltételezhető, hogy valamilyen funkciót is szeretnék. Ha megbíznának engem a szóvivő szerepével, semmi probléma. Beszélni a szexről, bármikor tudok. Ha én nagyon jó szóvivő vagy, az is lehet, hogy rábeszélnek, hogy legyek szemináriumvezető, adott esetben mondjuk nemináriumvezető. Na most annak idején odaállt, ugye, a szemináriumokat Marx, Engels és Lenin műveit tanulmányozták, mi nálunk természetesen a Káma Szutra lenne a kötelező tanulmánya, habár nem kizárt, hogy én Lenintől is idéznék, ugyanis mi Magyarországon megtanultunk a sorok között olvasni. Most kérlek, figyeljenek nagyon jó. Mert Lenin a reakciós filozófiát íráló materializmus és empiriokriticizmus, csak kimondtam, művében van 3 alcím. Kérem, figyelj. Első alcím azt mondja, hogy érzetek és érzetkomplexumok. Hát kérem szépen, bizonyos érzetek esetén, vagy az érzet elmaradása esetén elképzelhető, hogy egyeseknek komplexum, amit több komplexusat támad. A második alcím az, hogy az anyag eltűnt. Hát ha az anyag eltűnt, az szóval kínos, nem itt meg is kérdezik, hogy elképzelhetően mozgás anyag nélkül. Hát elképzelhető, de nehezen lehetséges, mert meg kellett volna kérdeni Mrs. Lenint, vagyis Krupszkály asszony, hogy amikor Leninnél nem volt anyag, akkor ő mozgott-e. Persze ez fordítva is értelmezhető, mert ha Krupszkály nem mozgott, hát akkor lehet, hogy Leninnél nem volt anyag. Ha én beszélnék a Káma Szutráról, akkor elmondanám az Anankara és a Panca faja közötti különbséget, de ez egy nagyon komoly írás. Ezt szeretnék szó szerint idézni, nem egyik rossz néven. Mivel, hogy azt mondja a Káma Szutra, a Panca szajakában, hogy a szerelmes férfi hajában, koszorúval, pompás költösben, pirosítótól ragyogó nyakkal, különféle ékszerekkel díszítve felrajzolt szenvedéllyel, szájában illatos bítellel, fényes lámpákkal lépje be a szerelem istenének hajlékába, és szenvedélyes bujaságban öleléssel becézett szíve hölgyét. Oké, hát az öleléssel becézéssel nem volna kifogásom. De hogy hajomban koszorú, szájomban pedig illatos bítellel, ráadásul a nyaka pirosított a ragyogő, de aztán nem. Nincs olyan pártfegyelem, ami rá lenne erre. Pártfegyelem ide, pártfegyelem oda. Ha jó nem járunk vezető vagyok, lehet, hogy még följebb lépnék, és a következő pártkongresszuson engem jelölnének Mr. Ince helyett pártelnökké. Kérhetném magam, mielőtt elvállalnám, de ha elvállalom, akkor rögtön azt mondanám, hogy oké, szextársak, de akkor, hogy szükség van néhány jelszóra is. Hát itt is költözhetünk valamit Vladimir Iljicsről, hogy szeretné
szeretni. Avagy az is megfelelne történetesen például okája. Ugye, hogy a mi pártunk nem rés, hanem erős társadalmi békefotján. De az indulóra is szükség lenne. Milyen indulókat javasolnék? Hát például azt, most fogják be a fülöket, mert énekelni fogok, hogy Csepeli srác kínált a szexet, párcivát adjál neki. Vagy lehetne harcosabban is. Még és még, a jó szex soha sem elég. Talán gondolhatnánk a kezdőkre is, hogy mint a mókus lenne a fáj, ifjú szex és oly vidám, hajtáról elvetünk egy csóvja. Ha ezt elfogadnák, szükség lenne pár internacionál érve, és nem akarom senkinek se érzelmét megbántani. Szóval remélem, hogy ez így elfogadható lenne létrevőben. Fel, te szexre képes férj, fel, te szexéhes leány. Az élvezetek jönnek, magányodnak vége már. Ez a szex nem végső, csajok férfit fogni. És nemzetközi szexé lesz, holnapra a világra. Na most egy kicsit szeretném. Mondanék egy rövidebb mondatot. Szóval ami azt illeti, azok a drága politikuskák, itt, meg ott, meg emitt, meg amott, ezt a mi világunkat már jól elszexelték. No, de kérem, bízzanak bennem, jövünk. Feltételezem, hogy ez induló hatására a pártagok engem jelölnének, miniszterelnök jelölték. Elfogadnám. Le is jutnánk a parlamentbe, na jó, de nekünk is kétharmados többségre lenne szükségünk. És miután lesz ott még egy szexpárt, a NAP, vagyis a Nemzeti Asztrolité Párt, hát annak a pártnak az elnöknőjét én semmiféleképpen nem küldeném a Dunába, inkább a Dunába, pontosabban a Duna alá, hogy ott a féle édes kettesben bizalmasan minden lehallgató készülék nélkül. Megbeszéljük a közös mikéntjét az ügynek. Megválaszolnának minket, a tisztelt házi elnöke bizonyos Mr. Miklós Fereházi feleskedne engem a miniszterelnöki székre, elmondanám programbeszédtermet, miszerint évente legalább 3,5%-kal kell növelni az egyfőre jutó szex mennyiségét, és egy 5 év alatt el kell érni a világszínvonalat a szexügyben. De már most szeretném kinyilatkoztatni. Ha bekövetkezne a világszex korulása, szexuális válságmenedzselés rendállalkozom. Én konferálra puskázom kell, és a következő szám. Egy pillanat és megvan. Hát elnézést kérlek tehát. Én most komoly akarok tenni. Csak egy kicsit komolytalankodtam. Úgyhogy most egy koronhoz méltó komoly versenyt mondok el. Petőfi Sándor nem írta a verset. Elégfaragáshoz én vettem a verset. Odafönt az égen aranylik a nap. Nap alatt a földön megesked a pap. Köszönöm szépen a segítséget. Pleszkál a nagymama! Hagyja a nagypapa! Hadd hallja a család, nagyja meg apraja! Tudom, hogy a verskép enyhén szól a gügye, rímein sodrának se farka, se füle, kiskutya vakkantja, vak, vak, öreg fél nyöszörti, csak, csak, én még nem értek. De jöhetnék bármi, kísérlesi kedvéért érdemes nekem. Thank you.
hölgyeim és uraim, amit a filmet feltalálták, akkor tudjuk, hogy vannak univerzális művészek. Én szerettem volna egy Hacsak és Sajót, korábbi Hacsak és Sajót előadni, de sajnos nem volt Sajó. És alul nélkül ugye nem lehet, ezért hirtelenjében ez új, rittyentettem egy újza és jelent. Most ez az univerzális művész, aki előtt Bogosztó Péternek aztán zongorázott, mint Jenő fog rá nekem. Jenő, nem sokára kész az ebéd. Csak nem főztél, Luisa. Finom kínai zacskós leves tettem be a májáróba. Jenő! Kérdezni szeretnék valamit, Jenő! Luisa, ha te kérdezni szeretnél, akkor akarsz is kérdezni. És ha akarsz, akkor meg is kérdezed. Kérdezz, Luisa. Azt írja az újság, hogy a férfiak mindig énekelnek, ha zuhanyoznak. Te is énekelsz, amikor zuhanyzol, Jenő? Nem, én nem énekelek. Hát akkor mit csinálsz? Tudom. Miért, Jenő? Te nem vagy férfi? Luisa! Itt ez az igazolványom. Itt a nevem alatt mit ír? Máj! Az mindenki teljesen tud miért. Jó, de annak nincs is semmi értelme. Luisa, a év az angolul férfit jelent. De Jenő, a barabás mindig énekel, ha zuhanyzik. Azt énekli, hogy fórfi, hely, legény a talpán. Na és? Hát legény is. Neki van 3 gyereke, nekünk egy sincs. Luisa, te honnan tudod, hogy a barabás énekel? Hidd, hogy itt énekel, amit zuhanyozik. Te nem hallod, Jenő? A lakásunkat elválasztó fal olyan vékony, mint a boríték. Mi a boríték, Luisa, aki? Az még. Miért? A te borítékod nem vékony, amikor hazahozod a fizetésedet? A barabási vékony. Honnan tudod? Nem mondtad, hogy vékony a fal? Én meg hallottam, amikor a barabási azt kiabálta a barabásnak. Ember fiam, igen, azt még azért 2 végére esetleg nem, hogy egy havi nyaralásra menni megítettem. Te is megígérted nekem a tavaly, hogy elviszel egy havai nyaralásra. Hol van már a tavalyi havai? Nekünk se tenne egy havai nyaralásra, Jenő. Nekünk se, Luisa, nekünk se. Meg azért az sem. Arra sem. A fiatalú rokonoknál még azt a kevés részt is eljátszanátok, hogy a borítékoknak. Tényleg, Jenő, miért olyan vékony a te borítékod? Gyere, hangás van, Luisa, hangás. A barabásnak is van. Hát válság van. Világválság. Magyarországon is? Olyan. De Jenő, a válság miatt zárták be a Maximot? Ki? Azt írja az újság, hogy Budapesten bezárták a Maximot, mert rosszak voltak a gazdasági mutatói. Gondolod, hogy a rossz mutatói miatt szegény Maxim adót csalt, vagy pénzt mosott, és azért került rács mögé? Maximot zárták meg. Hanem a budapesti Maximmal ilyetét, és nem Rácsmögé került, hanem lakat került az ajtajára. Miért nem? Persze, hogy értem. Csak azt nem értem, hogy miért voltak rosszak a Maxim mutatói. Mert az embereknek már szóval biztosítani. Akkor mit csinálok? Politizálni. És mondd, Jenő, a politikából meg lehet élni. Hát a politikusoknak igen, a többieknek még És mit csinálnak azok, akiknek felhozzik az árat? Szakát növesztenek? azok szívják a politikusokat. Meg a kormány. Melyik kormány, Jenő? Amelyik hatalmunk van. És az előző kormány, azt nem szívják? Azt még jobban. Régen szívták a kormány, Jenő? Igen, de... Régen nem volt pangás? Akkor a pangás volt, hogy attól pangott az egész béketárból. Uraltól elvált. Én nem értem, Jenő. Ha régen is nagy volt a pangás, akkor miért nem szívták a kormányt? Ha valaki képviselővel is szeretne,
hármas is énekeltünk Antal Timmel. Ő nekem igen jó barátom lett az idők folyamán, és hogy miért szükséges, hogy az embernek legyenek jó barátjai. No, azt elénekli a Magyar Házregője triója, Élén, Horváth Villám. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaim, nézőtérendő, mai mindegyiketű barátom. Én nem vagyok egy mindentudó ember, ezért most nem is mindentől, de nagyon szépen köszönöm elsősorban társulatnak,
ABC miatt, de mindenek előtt annak tényleg a lényegében ezt a műsort helyett megszervezte, ő hirdette a kollégákat, amellett nagyszerű műszak. Hölgyekkel az ABC-t, hát két filmtának is tapsolhatnak. Az egyik ugye ifjú filmtainon, a másik a még ifjabb filmtainon vannak. Az első megmutatta, hogy hogyan kell jól poéntírozni, a második, a még ifjabb pedig az, hogy már nem csak is csipli szerepekre alkalmas. Horváth Gyélának köszönöm, hogy mégis eljött, mert egyszer azt mondta, hogy nem fog eljönni. Mégis eljött, és ez nagyon örömbetetett számomra, Kis Erzsi pedig a próbákon az elsőként jelent meg. Mindkét hölgynek nagyon szépen köszönöm a gyönyörű téglázást. Megismétlem, hogy Reeves Anna jobb volt, mint az eredeti szomszédat. Szóval azért voltam, hogy nem menjél le inkább a szobájába, hogy elmondott valami, de hát marad. És hát az uram, Marcel Maximus és barátom, aki már jó ideje mondta, hogy miért nem csinálok egy kabarét, szóval most 3 minőségig is sikeres volt. Köszönöm! Köszönöm, kedves vendégművészünk, Kambokai Péter, aki nem csak egy bombiván, de rendező is. Sokat segített nekem ebben a műsorban, és mindaz, amit jónak találnak, ő rendezte, ami rossz, amit én vállalom fel. Az ABC kedvéért ugye Saxon Bálint barátom a végére maradt ugyan, és le is Balázs azt mondta, de ennek egyetlen egy oka volt, ugyanis Szakálba Bajuszban teljesen úgy néz ki, mint Bokor Balázs, a korábbi fő. És köszönöm azért, hogy egy gyönyörű hangom alapján le tudtad korlázni Kapicát. Tulajdonképpen a kupléhoz teljesen műzőnék szerzett, mert egy kuplénak a rampapa, azt hiszem, le. No, következő köszönet nektek, önöknek, barátaimnak jár. Mert a közönség nélkül ugye nem mentünk volna semmire, és nagyon örülök, hogy ilyen sokan is szép számban jöttetek, ezt 2 számra mondtam. Harmadjára, de nem utolsónak köszönöm Ereházy Miklós tiszteltházi elnök úrnak, hogy ideadta a rendelkezésünkre bocsátani ezt a helyiséget, és most egyszer nem ő ellene, ő vele én szeretném, a saját magammal egy-két pakimmal, újra elnézést kérek. Még egyszer köszönöm.
Texas, and Lucas. Tamás Magyarország kormány nevében magyar főosztályos képviseletével volt a születésem után neked Isten értesen, és nagyon sokat gondolkodtam az egész héten, hogy mi lehet az, amit egy ilyen dolgok alapú íróember, gondolkodóember kaphat, szívesen lenne esetleg születésnapi ajándékét, és szívbelengető dologgal érkeztem, innen veszem ki szívem fölművel ezt a megszakítszik róla, tényleg használni is. Köszönjük szépen! A Corvina Kultúrkör nevében állok itt, Meszlény Judit távollétében, és szeretném átadni neked ezt az operetet, tekintettel arra, hogy az aranytól után aranyírógépet, aranykomputert nem tudunk neked adni, szóval fel szeretném olvasni, hogy a Corvina Kultúrkör köszönetét fejezi ki Földes Tamás úrnak, író, újságíró, irodalmár, kimagasló értékű munkájáért 75. születésnapján, a Los Angeles-i szerzői estén, a magyar kultúra és a könnyű műfaj nehéz fajsúlyú művelőjének szeretettel a Corvina Kultúrkör, ez itt magyarul van, itt belül megtalálhatod angolul és kínaiul is a Corvina. Ennyi volt most a csúnya reklám. Két olyan anyag, amit elmondtam benne a könyvemben és a könyvekről, amit érdekel. Ha valakit érdekel, tisztelettel állom az asztalon. Még egyszer köszönöm, hogy itt voltál, hogy itt voltál. Kész csókolom, szervusztok, viszontlátásra. Szépen is olyan elején, hogy Földes Tamás nem utoljára látták. Én először találkoztam vele, és nagyon jó volt vele dolgozni. Sajnálom, hogy Pesten nem találkoztunk, de még találkozhatunk, hogy Vácon. Esetleg nem a börtönbe, színházban természetesen. Egy remek jelenet elején. Köszönjük, hogy itt lettünk. Szükség